Nem. Lájkoljatok nagyon sokat már. Legyen 20 like. 10 like-nál legalább annyit megérdemel, hogy Peti Csináljon egy új videót. Ahogy nem. Mert mindenképp iratkozzatok fel. Igen. Hogyha még nem vagy feliratkozva erre a csatornára. megteszed. Ja, akkor kötelező vagy, megnézem az IP címedet, megnézem, hogy hol laksz, az kigyilkollak. Lehet, hogy megvered. De akkor majd elkérem. Tőle nem kérheted el. De apukámnak van fegyvere. Melyik? Ilyen? Egy kis tudod, hogy szerintem nem fogja neked utána. De, majd tudod. Vagy majd én csempészem el. Én amikor 14 éves leszek, én akkor meg fogom kapni az apukámtól az egyik mesterlökést. Amúgy live-olhatunk is. Azt nem. Bandicamot nem tudtam letölteni. Mert hozzáférés van e-mail címhez, meg ilyenek, szóval szökszor. De várjál, mert most letöltöm a Bandicamot, majd Lola